Menjünk ide oldalra, hogy ne zavarjunk mást. De nem tőle. Innen úgy kívánja, hogy ismerjék meg vendégünk három történetet. Itt arra gondolás, hogy Mária, gyere ide, Mária, gyere hát előre. Most érkezik udvarinkba Mária udvarhölgy, fenség, ő Külhonban, külhoni udvarokban tanul át a történelemnek kortúrai. Hát udvarunkról is sokat hallnak, odakint, olvashatunk. Úgyhogy egy rövid történetet halljuk már. Régyen még. Jó vendégünk, figyelmezzenek hát reám, de most elmondám Diósgyőr várának rövid históriáját. Anonymus, az névtelen krónikás, már az 13. században lejegyzi, hogy áll itt egy földvár, mely a tatárok dúlásakor pusztul el. 4. Béla király úrnak Ernyebán segített az menekülésben, és királyúrunk ezért az ország nagyjai közé emeli. Az ő fia, István Nábor Bala, Diósgyőrbe tevének székhelyét. Igen. Úgy látom, hogy vendégünk közül akad egy, ki nem tiszteli fenségeket, és nem élelmet. Micsoda főben jár, mi voltam? Azaz Kanada. Látok nálunk, gyertek máskor is, mikor itt van a királyunk, lovagjaival, s lovasaival. Menjetek Isten hírével!